Belegondoltál már abba, hogy mennyi sugárzás ér nap, mint nap? Akár csak amikor az utcán sétálsz, vagy otthon vagy eszel. A sugárzás ott van körülöttünk. De mi is ez a sugárzás? A sugárzás olyan energia, amely hullámok vagy részecskék formájában terjed. Többféle sugárzási típus létezik, de általában két fő kategóriára sorolhatók, az ionizáló és a nem ionizáló sugárzás. Ezek különböző energiákkal rendelkeznek, és eltérően hatnak az anyagokra és az élő szervezetekre. A nem ionizáló sugárzás az elektromágneses spektrum alacsonyabb energiájú részét foglalja magába. Ide tartoznak a rádióhullámok, amelyeket a rádió és tévéműsorok közvetítésére használunk, valamint a mikrohullámok, amelyekkel ételeinket melegítjük a mikrohullámú sütőben. Az infravörös sugárzás melege érződik, amikor a nap süt ránk, vagy egy hősugárzó mellett állunk. A látható fény szintén nem ionizáló sugárzás. Ez az, amelyet szemünkkel érzékelünk. Az ultraibolya, azaz UV-sugárzás pedig a spektrum azon része, amely túl van a látható fényen és bőrpírt okozhat, ha túl sokat vagyunk kitéve neki. Az ionizáló sugárzás magasabb energiájú és képes elektronokat kilökni az atomokból vagy molekulákból ionizálva ezeket. A röntgensugarak és a gammasugarak az ionizáló sugárzás legismertebb formái. A röntgensugarakat széles körben használják az orvosi képalkotásban, míg a gammasugarak gyakran fordulnak elő nukleáris reakciók során. Az ionizáló sugárzás magába foglalja a részecske sugárzásokat is, mint például az alfa és béta részecskék, amelyek a radioaktív anyagok bomlása során keletkeznek. Az alfa részecskék nagy tömegűek és töltésűek, így bár erősen ionizálóak, rövid távon nem jutnak messzire. A béta részecskék könnyebbek és kisebb töltésűek, így távolabbra jutnak, de kevesebb ionizációt okoznak útközben. A sugárzás természetes forrásai közé tartozik a kozmikus sugárzás, amely a világűrből érkezik, és a természetben előforduló radioaktív sugárzás, mint például a radon, amely a talajban és az építőanyagokban is megtalálható. Emberi tevékenységek is előállíthatnak sugárzást, például nukleáris reaktorok működése során, vagy orvosi és ipari alkalmazásokban. Fontos megérteni, hogy a sugárzás mindenütt jelen van körülöttünk, és minden nap ki vagyunk téve különböző sugárforrásoknak. Hogyan hat a sugárzás az emberi testre? A sugárzás emberi testre gyakorolt hatása nagyban függ a sugárzás típusától, energiájától és a testbe jutó dózis mennyiségétől. Az ionizáló sugárzás hatására a sejtekben és a DNS-ben lévő atomok ionizálódnak, ami azt jelenti, hogy elektronok kerülnek ki az atomokból, megváltoztatva azok szerkezetét. Ez a folyamat károsítatja vagy megsemmisítheti a sejteket, és ha a DNS sérül, az mutációkat okozhat, amelyek rák kialakulásához vezethetnek. Az ionizáló sugárzás kétféleképpen okozhat károsodást, közvetlenül és közvetetten. A közvetlen károsodás során a sugárzás közvetlenül ütközik a DNS-sel, és azonnal okoz változásokat. A közvetett károsodás során a sugárzás vízmolekulákat ionizál, amelyek reaktív oxigénfajokat hoznak létre. Ezek a reaktív oxigénfajok támadják meg később a DNS-t és más sejtkomponenseket. Az ionizáló sugárzás hatásai akutak lehetnek, ha rövid idő alatt nagy dózis éri a testet. Ilyen esetekben a sugárbetegség tünetei léphetnek fel, amelyek közé tartozik a hányinger, hányás, bőrpír, hajhullás és súlyos esetekben a halál. A sugárbetegség súlyossága a dózis nagyságától függ. Például a Csernobylban dolgozó tűzoltók, akik nagy dózisú sugárzásnak voltak kitéve, súlyos sugárbetegségekben szenvedtek és sokan köztük meghaltak. A krónikus sugárzás hosszú időn keresztül kis dózisokban történő expozíciót jelent. Bár az ilyen sugárzás nem okoz azonnali tüneteket, hosszú távon növeli a rák és más egészségügyi problémák kockázatát. A DNS károsodás következtében bekövetkező mutációk idővel rákos sejtek kialakulásához vezethetnek. A rákos megbetegedések mellett az ionizáló sugárzás más hosszú távú hatásokkal is járhat. Ilyenek lehetnek a szív- és érrendszeri betegségek, a sugárzás okozta szürkehályog és az immunrendszer gyengülése. Ezek a hatások különösen azokra az emberekre veszélyesek, akik munkájuk során folyamatosan ki vannak téve a sugárzásnak, mint például az egészségügyi dolgozók,
vagy atomerőművek dolgozói. Nem szabad megfeledkeznünk a nem ionizáló sugárzás hatásairól sem. Bár ez a fajta sugárzás kevésbé veszélyes, hosszú távú és intenzív expozíció esetén ennek is lehetnek káros hatásai. Például a túlzott UV-sugárzás bőrrákot okozhat, és a hosszantartó mikrohullámú sugárzás is károsíthatja a szöveteket.